Boldog új esztendőt kívánok a Nagyatádi Városi Televízió munkatársai nevében valamennyi kedves nézőnknek. Jó estét kívánok! Tisztelettel köszöntöm Önöket új év napján 2020 első adásával. Műsorunkkal és Nagyatád hírportáljával az Atád hírrel kapcsolatos ötleteiket továbbra is várjuk elérhetőségeinken, elektronikus posta címünkön és telefonon. Mára az óév legérdekesebb nagyatádi eseményeiből és témáiból válogattunk Önöknek egy csokorra valót. Kezdjük derülátóan az új esztendőt. Babacsomagot ajándékozza a gyermekáldásban részesülő családoknak a város képviselőtestülete. Ugyanis kiemelten fontosnak tartja a gyermekvállalást. Szerencsére nőtt is a nagyatádi újszülöttek száma az elmúlt 3 évben, számoltunk be róla tavaly januárban. Ó, köszönjük, Milla! Köszönjük szépen! Nézd, adatta nekem a műsorban. Petráék 3 gyermeket nevelnek. Most a 2 kisebb van itthon. Igen, ő a Lotti, ő 7 éves iskolás, ő a Milla, hát itt még kisebbként, 4 éves, és ő középsős óvi is. És ő pedig a Milos, aki december 21-én született. Az 1 hónapos újszülött nagyon nyugodt baba, meséli az édesanyja. Persze azért el kell a segítség. Mivel apa kamionozásra kényszerül, ezért a nagymama a mi segítségünk, aki most december végétől nyugdíjas lett, úgyhogy ő a mi nagy segítségünk a reggeli iskolába járásnál, a délutáni hazajárásnál. Eddig az öcsém is nagyon sokat tudott nekünk segíteni, de ő is a jobb megélhetés érdekében külföldre ment dolgozni, úgyhogy most őt sajnos nagyon ritkán látjuk. Petráék mindig is több gyermeket szerettek volna. Számukra így kerek a család. Ide kicsit lejövünk játszani. Jó? Nézd csak! Milos egyike annak a 79 csecsemőnek, akik tavaly születtek Nagyatádon. 15-tel többen, mint az évtized közepén. Örvendetes, hogy 3 év alatt csak nem a negyedével nőtt a számuk. Éppen ez volt a célja a képviselőtestületnek, amikor tavaly szeptemberben elindította a babacsomag támogatást. Ez azt jelenti, hogy minden nagyatádi születendő kisgyermek családja kap egy babacsomagot, ami egy babanaplóból áll, ami egy kedves dolog, hiszen az első napoktól kezdve lehet az emlékeket gyűjteni ebbe a babanaplóba, és hát a gyermekvállalás költségeihez 30 ezer forinttal járul hozzá a Nagyatád Város Önkormányzata, és egy emléklapot is adunk ilyenkor a szülőknek, annak a hangsúlyozására, hogy fontosnak és nagyon értékesnek tartjuk azt, hogy gyermeket vállalnak itt Nagyatádon. A babanaplóból 2 változat készült. Egy a kisfiúknak, egy a kislányoknak. A városházán, a város polgármesterének az irodájába ilyen fiatal, ilyen kicsi állampolgárok még nem voltak. Tehát 2018. szeptember 1-től vezette be a képviselőtestület a születési támogatást. Az elmúlt évben összesen 27 kérelem érkezett, 27 nagyatádi kisgyermekes család részesült ebben az ellátásban. Az idén pedig már 5 kérelem érkezett. Milost és Petrát a nagymama is elkísérte a városházára. Nálunk ő a legkisebb, de a legjobb kisbaba eddig a családba. Ott jártunkkor még egy család átvehette a város ajándékát, a babacsomagot. Az 1 hónapos kis Péter, az anyukája és a nagymamája. Nagyon türelmes baba, úgyhogy semmi panaszom nem lehet egyébként, mert éjszaka is egyszer, maximum 2-szer kelünk föl, most ezekben a frontos időkben. Hát ez megviseli egy kicsit, fáj a pocakja, meg kicsit nyüglődünk, de nagyon szeret enni. Igen, mióta itthon vagyunk, már hisztunk 1 kilót, úgyhogy nagyon szeretünk enni. Juditnak testhez álló a nagymama szerep. Évtizedeken át óvisokat nevelt. Van egy idősebb lányom, akinek tegnap volt a szülinapja, amikor a Péter 1 hónapos lett, és őnála van 2 kislányunokám, úgyhogy nagy a boldogság, hogy végre egy fiú is van a családban. A városházán továbbra is szeretnének osztozni azoknak a családoknak az örömében és felelősségében, amelyek gyermeket vállalnak. Jaj, de jó! Ez a legszebb, ez nagyon szép! Már működik a nagyatádi komputer tomográf, adtuk hírül január végén.
Egyelőre a kórház fekvő betegei számára igényelhetik a vizsgálatokat az orvosok. A járóbetegek ellátásához szükséges minisztériumi döntést sajnos azóta is várja a kórház. Hanyat kellene fölfeküdni, feje itt legyen a kokonyat tartóban. Jó. Cipő. Igen, cipő marad. Ha kicsikét feljebb legyen szíves csúszni, ütközésig legyen a válla, és befelé. Nézem a lézersugarat, hogy körülbelül a gyűrűs ujja még legyen, hogy túllépje a koponya bázisát, és innen fogjuk indítani a koponya felvételeket. Ez az első CT-vizsgálatok egyike a nagyatádi kórházban. Ezzel új korszak kezdődött a térségi intézmény történetében. Két nappal ezelőtt megkaptuk a Nemzeti Népegészségügyi Központtól a CT működési engedélyét. Ezzel megnyílt az út a betegek vizsgálata előtt, megtörténtek már az első sikeres vizsgálatok. A kórházban fekvő betegek számára tudjuk ezt biztosítani. Várjuk a járóbeteg ellátáshoz szükséges pénzügyi finanszírozást. Ezt a megfelelő grémium feltehetően a jövő hónapban fog ülésezni, és akkor hoz döntést, és akkor készülhetünk arra, hogy a betegeknek, a járóbetegeknek rendszerezetten, előjegyzéssel elindítjuk a vizsgálatát. Az egészségbiztosító úgynevezett többletkapacitás befogadó bizottságának a döntése után több száz ember részesülhet majd gyorsabb vizsgálatban. Mekkora az a járóbeteg létszám, az a keret, amit majd a kórház tud fogadni? A korábbi felmérései szerint havi 300 beteg körüli esetszám, akiket eddig más intézetbe kellett küldenünk CT-vizsgálatra. Erre a beteg létszámra igényeljük meg a finanszírozást. A modern diagnosztikai eszköz beüzemelése során akadtak nehézségek. Az eredeti tervekben szereplő sugárszigetelési technológia nem volt beszerezhető. Ezért másikat kellett választani, ami viszont jelentősen drágította a költségeket. Ezt a fenntartó nem tudta finanszírozni. Így a kórház vezetése úgy döntött, összegyűjti a hiányzó összeget. A kivitelező hitelre építette meg a CT helyiségét. 22 millió forint volt a hiányzó összeg, amit elő kellett teremtenünk, ebből több mint 13 millió forint már összejött. Itt köszönöm meg minden támogatónak, elsősorban a térségünk három városának, Nagyatád, Barcs, Csurgó polgármesterének, a képviselőtestület tagjainak és a kistérség vezetőinek, hogy önzetlenül támogatták. Arról szavazunk, hogy a Nagyatádi Kórházban a CT-berendezés elhelyezéséhez Nagyatád város önkormányzata 4 millió forint támogatást biztosít. Erről szavazzunk. Tíz igen egyhangú szavazattal fogadtuk el. Köszönöm szépen. A nagyatádi önkormányzat is jelentős mértékben hozzájárult a diagnosztikai laborral kapcsolatban fennálló tartozás rendezéséhez. Hosszú távon egy jobb ellátási helyzetben lévő, több szolgáltatást nyújtó intézmény lett a nagyatádi kórház. Nagyatádon és a környékén élő emberek sokkal gyorsabban elérhetik ezt a vizsgálati lehetőséget. Sorbanállás, várakozási idő nélkül, utazás idejének a megtakarításával gyorsan elérhetik ezt a vizsgálatot. Ezért döntött ugye a képviselőtestületünk, hogy támogatjuk a CT-berendezés elhelyezésének a finanszírozását. Még a decemberi gála este jelentették be, hogy a Prolog Nagyatád Alapítvány további 500 000 forinttal járult hozzá a költségek fedezéséhez. Legutóbb pedig az Erdélyi Kör és a Jobb Közéleti Kör által szervezett jótékonysági polgári bálon 1 millió forint gyűlt össze a CT támogatására. Továbbra is várnak minden felajánlást a Paracelsus Alapítvány számára, bár ez már nem szükséges ahhoz, hogy a komputertomográf gond nélkül működhessen. Falak repedtek meg, potyogott a vakolat, a háztetőkről cserepek estek le, elmozdultak a bútorok, nagy csattanás hallatszott a márciusi földrengés idején. Rémület lett úrrá az embereken, a gyerekek sírtak. Nagyatádon is a környező településeken sokan az utcára szaladtak. Én a fotelben néztem a tévét, azt sem tudtam, mit csináljuk.
Azt mondja, hogy kinek rázom a háborút? Azt mondja, hogy kinek rázom a háborújét? Dehogy rázom, mondja, én is majdnem leesek a háborút. A csütörtök esti földrengésről beszélgetnek egymással a somogyszobi emberek. Ugyanis a rengésnek itt volt a központja. A történtek mindenkit megráztak. Én amióta élek, azóta ilyet nem tapasztaltam, pedig már a 78. évemben vagyok. Sok helyen komolyabb kár nem keletkezett. Ennek ellenére nagyon megrémültek a lakók. Hát én csak a nagy csattanásra lettem figyelmes, meg a csillár megmozdult, az renget, meg a poharak. És akkor hát egy kicsit renget csak alattam, én úgy éreztem, de nagy ijedelem volt. Cicám bent volt, az úgy rohant ki, azt hittem kiviteti az ablakot, nagyon megijedtünk. Több ház viszont nagyobb károkat is szenvedett. Itt tartom, itt raktam a talicskába a fát is, mikor lezajlott ez a robaj, meg ez a földmozgás, utána hallottam a sötétben, hogy a tetőről vakolat. De hogy honnan, meg hova, nem tudom, de bemozgott a ház is. Leginkább Teréz néni háza sínylette meg a földmozgást. Megrepettek a falak, lepotyogott a vakolat. A házon kívülről is látszik egy hosszú repedés. Olyan dübörgő szuszogás volt. Azt hittük, hogy a vonat, mert ugye hát az is. Aztán utána egy nagy, de akkora robbanás. Az unokám is odafutott, hogy mama, most ránk gyűl a ház. Azt tapasztaltuk a ház főfalán, hogy megrepett, pedig ez egy nagyon stabil építmény, egy 70 centis átmérőjű fal szerkezet, és itt tapasztaltunk a főfalon repedéseket, illetve egy búra esett le a mennyezetről, amely itt van a kezemben. A somogyszobi polgármester a hivatalban keletkezett károkról számolt be. Döbbenten mesélte, ilyen esettel még nem találkoztak. Egy hihetetlen esemény történt, fölfoghatatlan. Abban a pillanatban az ember nem tud gondolkodni. Arra gondol, összedőlt a háza, valami belerohant a házba, az épületbe, és hát mindenki rohant ki az utcára, és mindenki nézett körül, hogy megvan-e a tetőszerkezet, nem történt-e valami baleset, és akkor találgattuk csak, hogy mi történhetett, és hát végül arra jutottunk, hogy ez valószínű, hogy földrengés volt. Megyek elő! Ida néni Segesdel lakik a férjével. Sírva mesélte el stábunknak a történteket. A földrengésben a szép új tapétájuk és a fal megrepett, a vakolat több helyen lepotyogott. Nézem a tévét, csak hallom, de akkor zúgtak a falak, minden, bor. Nagy morajra. Annyira megjártam, hogy csak úgy rámegtem még egy óra hosszat is. Hatalmas nagy zuhan. Még akkorát, amióta már 68 éves vagyok, de még nem hallottam. Nagyatádon szerencsére kevesebb házban esett kár. Ám az ittenieket is megrázta az eset. Végül is 8 óra 5 perc volt, már tévézni szokok, és a férjem mondja, mit csinálok, már ő fekvő beteg. Mondom én, te mit csinálsz? Nézek körül, és akkor az ágy nem így ingott, hanem így, mintha dobta volna valaki. Ültem a fotelba, rejtvényt fejtettem, és egyszer egy ilyen jó nagy dörrenést, és minthogyha az egész fotel így földobott volna. És hogy gyorsan nézek körül, hogy Jézusom, hát ez mi volt? Hát már kijövök, azért mondom, körülnézek, nem tudom, mi van, és akkor Ilika alattam való telefonál, hogy jaj, Erzsikém, hát mi van, észrevetted? Mondom, észre. Én meg azt hittem, hogy egy hatalmas autó, vagy valamilyen nagy kamion nekijött a háznak. Néhányan már korábban is tapasztaltak földrengést. Hát körülbelül 15-20 évvel ezelőtt, amit észleltem, az éppen egy 5 perccel előtte keltem fel, ha nem kelek fel, akkor rám zuhan a mennyezet. Ilyen 1 méterszer 1,50-es távolságban szakadt le a mennyezet. Hát akkor nagyon megijedtem. A természeti csapás városunkban a köztulajdonban okozott károkat. A rengés ugyanis lerázta a Kápolna utca és a Zrínyi utca kereszteződésében található Jézus szobrot a feszületről. A darabokra András talált rá. Ő a szemközti házban lakik. És este nagy csörömpölésre lettünk figyelmesek, és azt hittük, hogy az ablakok törtek ki. Másnap reggel vettük észre, hogy a szobor dőlt le a helyéről, és összetört. És azt hallottuk este. Én a Zatát Hírnek jelentettem elsőre, hogy történt egy kis baleset a földrengés idején, de ma kint volt a Városgondnokság és a plébániáról is voltak kint,
Mint az a képeken is látszik, több házban is anyagi károk keletkeztek. Mintegy 15-en jeleztek kárt az egyik helyi biztosítónál. Elsősorban falrepedésekről és cseréphullásokról. A biztosítók azonban meghatározzák, milyen erősségű földrengés után jár kártérítés. Feleim kerestek telefonon, hogy mi a teendő most. Nekik is el tudtam mondani azt, hogy a biztosítási szabályzatok eltérőek a biztosítók esetében. Egyik biztosítónál 5-ös, van olyan biztosító, akinél 6-os erősségű földrengés esetén térít csak a biztosító. Én azt szoktam mondani, hogy ettől függetlenül jelentsék be a károkat, mert a biztosító az ügyfelek javára bármikor eltérhet. A mostani földrengés 4-es erősségű volt. Somogyszob epicentrumában 14 kilométeres mélységben történt. Az ilyen rengések már érezhetőek, kisebb károkat is okozhatnak. Február közepe óta 8-10 kisebb rengés is volt. Térségünkben egyébként nem szokatlanok a földrengések egy itt húzódó törésvonal miatt. Ezen a részen Magyarországon viszonylag gyakori a földrengés. Tehát egy Magyarország földrengés térképet nézegettünk, akkor látjuk, hogy itt ez a geológusok kapos vonalnak hívják ezt a területet. Itt viszonylag gyakran fordulnak elő kisebb, közepes méretű földrengések. Barcstól Marcalig számos helyről jelezték olvasóink, hogy ott is érzékelték a rengést. Az elmúlt napokban az Atát hírre rengeteg üzenet érkezett. Másfél hónap alatt a sok éves átlag csapadéknak mindössze a fele esett. Számoltunk be róla április elején. A tavalyi száraz tél miatt több mint 50 mm csapadék hiányzott akkor a talajból. Sajnos ez nem kivételes jelenség. A talajvízfigyelő kutak elmúlt 20 évének adataiból megfigyelhető folyamat egyértelmű. Évente átlagosan 3-5 mm csökken a talajvíz Somogy megyében. Mennyi négy már vizes leszel? Elzsi néni éppen a növényeit locsolja. Most különösen fontos az öntözés, hiszen télen kevés csapadék esett. Szárazság lesz. Mert én fölírtam Luccától karácsonyig a hónapokat, és bizony nem sok takarékot jelez. Erzsi néni ebből a kútból szivattyúzza a vizet az öntözéshez. Az utóbbi időben viszont érezhetően apadni kezdett. Ez a kút 61 éve van, 58-ban lett ásva, és ez azóta van, de nagyon jó, úgyhogy soha még ebben gondunk nem volt. De tulajdonképpen száll, megy lejjebb a víz, mert azért, ahogy belenézek a kútba, látom, hogy azért egy kicsit lejjebb süllyed mindig, meg a szivattyút mindig után kell állítani, hogyha már lejjebb ment a víz. Kíváncsiak voltunk, vajon Nagyatádon más kutaknál is hasonló-e a helyzet? Szevasz! Köszönöm, hogy fogadsz minket! Szevasz! Messzire nem is kell menni, látom. Pálék csak nem 30 éve vették a telket. A 10 méter mély kút már akkor is ott volt. A szomszédjával közösen használják öntözésre, automosásra. Megmértük a vízoszlop magasságát. Tedd le, és jól húzd meg! Jó feszes legyen! Tud, meglátszik, ugye? Négy méter ötven. Tehát akkor ez most 4,5 méter körül van, és annak idején mennyi volt, amikor utoljára mérted? 3 méter 80 centi. Hát akkor a vízoszlop a kútba. Akkor egy 70 centit még emelkedett is. Igen. Akkor téged nem fenyeget a kiszáradás? Nem. Nehéz megmondani, Pál kutyában miért emelkedett a vízszint, de van erre egy magyarázata. Ezt a régi öregek mondták, egy kutat minél többet használnak, annál jobb a vízhozama. Többen mondták, temessen be kutat, de nem akartam betemetni, mert a kut az egy érték. Pál a szerencsések közé tartozik. Az országos megfigyelések ugyanis azt mutatják, egyre többeknek jelent gondot a vízhiány. Gábor kutfúróként első kézből tapasztalja a problémát. Egyre több hívásunk van, ilyen jellegű, hogy kerti kutak, jellemzően ásott kutakról van szó. Ugye egyre lejjebb kerülnek a vizek, kiszáradnak ezek a kutak, és sokan keresnek ezzel, hogy tudunk-e mélyíteni rajta, van erre bármilyen más megoldás, hogy újra adjanak vizet. Gábor elmondta, az utóbbi években az éves csapadékösszeg nem változott, viszont egyre hosszabbak lettek az aszályos időszakok. A néhány nap alatt hirtelen lezúduló csapadékot a föld nem tudja felszívni.
Így például a Kiskunságban akadnak területek, ahol a talajvíz 7 métert süllyedt 30 év alatt. Gábor a mélyebben fekvő vizek kinyerésére szakosodott, de már azoknál is észlelhető a változás. Itt is tapasztalható, ezek is mennek lejjebb, de ezek lassabban mennek lejjebb. Nyilván, ahogy egyre hosszabbak lesznek ezek a száraz időszakok, itt is észrevehető, hogy szép lassan lejjebb csúsznak ott is a vizek. Igazából én azt látom, hogy ez nagyjából mindenhol így történik. Főleg ott érzékelhető egyébként a legjobban, ahol nagyon sekélyen voltak a talajvizek. Mikében érezhetően rosszabb a helyzet, és erről nem csak az időjárás tehet. A helyiek szerint az ide telepített nyárfaerdők valósággal kiszippantják a talajvizet, ugyanis mélyre ültették őket. 1,80 méter rakják alá, és akkor úgy, hogy hamarabb nőjön, és akkor egy még több vizet viszel, állítólag. Aha. Jó, akkor erre gondolom többen is panaszkodnak ezek szerint, ugye? Persze, mindenki azt mondja, mióta a nyárfás itt van, azóta sokkal kevesebb víz van a kutakban. Marikái kutyában a szivattyú több alkalommal megfeneklett. A vödröt is sokkal mélyebbre kell leengedni. Tavaly idáig kellett ilyenkor márciusban nagyjából körülbelül leengedni, most így idáig. Hát az elég sok, igen. Igen. Lehet, hogy szokott, hogy márciusban ennyire. Igen, nagyon. Hát ez nagyon. És nem is, akkor ezek szerint nem is volt ennyire lassan a vízszint? Nem. Emlékszem rá, hogy lett volna ennyire kevés vízben. Most nagy szükség lenne a vízre a növényültetéshez. Ám csak időszakosan tudják működtetni a szivattyút, hogy a kútnak legyen ideje feltöltődni. Az említett nyárfák néhány száz méterre állnak a telek határától. Ott a Babapatőfi utcában, ahol kút van, ott mondták igazából, hogy mióta itt vannak a nyárfák, azóta aztán nem is tudják használni egyáltalán a kutakat. A Petőfi utcai otthonok szomszédosak a nyárfással. Az itt lakók szerint nem csak a kutak, de a földek is egyre szárazabbak. Nem emlékeznek rá, hogy lett volna ilyen száraz terük. Ráadásul, mint mondták, mikében különösen kevés a csapadék a helyi jégelhárító miatt. Ott, ahol megtetszettek állni kocsiba, ott van egy jégelhárító. Körben vagyunk, így van belőle, mindenhol esik, de mikében nem esik, ahhoz beindítja. Ferenc és felesége már felszántották a hátsó telküket, de a vetést nem tudják elkezdeni. Túl szárazak a földek. Hát itt nagyon szárazak, most már sem tudom. Lássam ilyen. Na. Fölszántottuk. De vetni nem tudunk belevetni, már csupa homok, mintha sivatag lenne. A szárazság és az apadó talajvizek a nagyüzemi mezőgazdaságra is hatással vannak. A Classens Group agronómusa szerint az ilyenkor elvált csapadéknak körülbelül 40%-a hiányzik. A talaj szerkezetének módosításával lehet felkészülni az aszályos időszakra. Ilyenkor kora tavasszal a szántás lezárások, illetve a téli talajműveléseknek a lezárásai, aképpen, hogy úgy történjen, hogy ne túl mélyen zárjuk le a talajainkat, hogy még kevésbé szárítsuk ezeket ki. Ugye minél jobban fúj a szél, minél naposabb az idő, a talaj annál jobban kiszárad, minél jobban, minél mélyebbre haladunk a gépekkel. Öntözni jelenleg nem tudnak, de Adelina szerint nem is ajánlott minden fajtánál. Minden felkészülés ellenére hozamcsökkenésre számítanak. A mértéke még függ a következő hetek csapadék mennyiségétől is. A száraz tél a hallgazdaságot különösen érzékenyen érinti, hiszen a téli csapadékhozam nagyban befolyásolja, miképp tudják kezelni a tómedreket. Meglepetésszerűen ért a magyar halászatot, hogy ennyire nincsen csapadék. Az őszi esők elmaradtak, a téli csapadék, tehát ez alatt értem mondjuk a havat, esőt, az szintén kimaradt, nagyon kevés lett. Talán azoknak a gazdaságoknak van szerencséjük, akik időben érzékelték ezt, és elkezdték visszazárni a tavaikat, mondjuk ilyen december környéken, november környéken. Mi sem mertük bevállalni azt, hogy majd január-februárba zárjuk vissza a tavakat egy téli szárazontartás, fogyasztással. A tógazdaságnál időben elkezdték feltölteni a tavakat a helyi patakok segítségével. Így a legtöbb tavuk várhatóan 100%-os szinten lesz a szezon kezdetére. Az elmúlt évek sorozatos aszályai egyre inkább éreztetik hatásukat. Tavaly augusztusban például megdőlt a Rinya a legalacsonyabb vízállásának rekordja. Az elmúlt 10 évből 6 aszályos volt. A növényvédő kamara nemrég bekérte a Dél-Dunántúli Vízügyi Igazgatóság talajvízmérő kutyainak mérési adatait. Ezekből mondhatni ijesztő következtetés vontak le.
Dél-Dunántúlra vonatkozóan 32 viszkutból, tehát talajviszkutnak a vizsgálati mérés eredményeit megkaptuk. Ebben minket 20 érdekelt, ami Lakócsától egészen Böhényig terjed. Talajvédelmi kollégáim nagy adathalmazt feldolgoztak, és az volt a megállapítás, hogy éves átlagban általában 3-5 mm, nem túl nagy szám, csökken a talajvízünk. Vagyis 20 év alatt akár 10 centit is csökkenhetett. Ez történelmi távlatban jelentősnek mondható. Ennek a legfőbb oka az éghajlat változása. Egyrészt a globális klímaváltozással hozhat összefüggésbe. A lezúduló csapadék egy része, ami nagyon rövid idő alatt, nagy mennyiségben hullik a területre, az elfolyik. Tehát csökkent azoknak az időszaknak a száma, amikor szép, lassan, mit tudom, hetes eső beszivárgott. Ráadásul Somogy megye patakjai kifelé viszik a vizet a területről. A 70-es években pedig a mezőgazdasági földek kialakításához rengeteg dréncsövet fektettek le a vízes területek lecsapolása érdekében. Ezek a csövek sok helyen a mai napig elvezetik a talajvizeket, még aszály idején is. A szakértő szerint nagy szükség lenne víztárolók építésére. Jelenleg viszont az a kérdés, mikor érkezik meg a várva várt eső. Az elmúlt 3 hónapban mindössze 50 mm-nyi csapadék hullott, ez nagyjából egy hónapnak megfelelő csapadék, hát nagyjából minimum a duplájának kellett volna esni. Április első hetének közepétől kezdődően csapadékosabbra fog valószínűleg fordulni az időjárás, hogy pontosan mennyi és mennyire lesz ez az időjárás helyzet tartós, az még kérdéses. Reménykeltő a népi jóslat. E szerint, ha Böjtmás hava száraz, Szentgyörgy hava nedves. Azaz esős április jelez a csapadék nélküli március. Hogy ez valóban így van-e, a következő hetekben kiderül. Fél évszázados lett a zeneoktatás hagyománya Nagyatádon, mutattuk be tavasszal. Az évtizedek alatt az oktatás helyszíne többször változott, jó néhány épület adott otthont a muzsika hangjainak a városban. Az este folyamán 7 koncertet hallhatott a közönség. Az iskola egykori diákjai, a régi és jelenlegi tanárok 6 különböző hangszeren adták elő színvonalas műsorukat. A zongorát, a gordonkát, a trombitát, a hegedűt, a klarinétot és a fuvolát is megszólaltatták. Voltak olyan diákok, akik az iskola falai közül kilépve folytatták zenei pályafutásukat. Zoli is itt volt növendék. Azóta egészen Dél-Hollandiáig vezetett az útja. 8 év után elkerültem Pécsre, Papp Gábor tanár úrhoz, ami hát az egyik legmeghatározóbb az iskolai évek alatt számomra. Rengeteg mindent tanultam tőle, egy olyan zenei megközelítés, zenei nevelést biztosított számomra. Sajnos csak egy évig tudtam tanulni nála, de olyat biztosított számomra, ami abszolút megváltoztatott minden hozzáállásbeli dolgot. Aztán az ő jóvoltából elkerültem Hollandiába. Ő játszik a Kamerata Salzburg nevű zenekarban, az egyik legrangosabb zenekarban, és ők játszottak a mostani tanárommal szólistaként. És akkor ő felkérte arra, hogy a mostani tanáromat, hogy mehessek el egy meghallgatásra a Maastrichti Konzervatóriumba. És akkor elmentem,
egy év tanulás után Pécsen, és elmentem Maastrichtbe, és akkor ő felvett. És akkor most ott tanulok. Zolinak azóta több fellépése is volt már, ám azt mondja, megtisztelő ide visszajönni. Nagyon megtisztelő, nagyon hálás vagyok polgármester úrnak és nagyatádnak is, hogy segítenek, mert ismerem azt, hogy egy-egy gazdag nyugat-európai ország is hogy tud hozzáállni kultúrához. És ez sok esetben nem túl biztató. És ennek ellenére gyakorlatilag azonnal támogattak engem, ahogy én ezt megkértem, és ezt nagyon sokra értékelem. A zene szeretetének ünnepére hónapok óta lázasan készültek az iskolában. Méltó megemlékezést szerveztek. Egyebek között egy kiadvány is készült az 50 év krónikájáról. Készítettünk egy kiadványt, egy kétkötetes kiadványt, az első kötetet a régi zeneiskola igazgatónk Kennedy Tibor úr írta meg, a második kötetet pedig az ötödik tíz évet pedig mi maiak, mostani kollégák raktuk össze és állítottuk össze. Itt összegyűjtöttük a régi tanítványok, régi kollégák emlékeit is, úgyhogy egy nagyon szép kiadványról van szó, amit ma este be is fogunk mutatni. A színvonalas zeneoktatás érdekében több támogatóra is szükség van. Amit leginkább ki kell, hogy emeljek mindenféleképpen az önkormányzatnak a támogatása, hiszen a nagyon régi hangverseny zongoránkat, amit a környéken azt hiszem az egyetlen ilyen minőségű hangverseny zongora, azt felújítatták, és azért ez egy 500 000 forintos összeg, úgyhogy ez egy nagyon nagy támogatás. A tankerület is mindenben segített bennünket. Itt azt kell mondjam, hogy elsősorban a hangszerecsere program, ami most jelenleg zajlik az országban és a művészeti iskolákat érinti. Ide csatlakoztunk mi is be, és nagyon sok hangszerünket már le tudtuk cserélni. A polgármester köszöntő beszédében hangsúlyozta, a zenei nevelés a zeneiskola alapításával kezdődött. Akik ebben közreműködtek, azoknak kell megköszönni a mai napot és az elmúlt időszakot is. Olyan utat járt be nagyatánon a zeneoktatás, a zenepedagógia, ami elismerésre és köszöntésre méltó. És én most az elismerésemet és a köszönetemet fejezem ki mindazoknak, akiktől lett ez az 50 év. Az ünnepségen emléklapokkal, oklevelekkel díjazták a zenetanárokat és az egykori zeneiskolás diákokat. Az elhunyt kollégák hozzátartozói pedig posztumusz okleveleket vehettek át. A jövőre nézve azonban több bizonytalanság is felmerül. Nem vagyunk könnyű helyzetben. Egyrészt nagyon nagy az örökség, ami mögöttünk van, ugye, amit már leraktak az ősök. Ugyanakkor, hogyha előre nézünk, meg előre tekintünk, hát bizony ez a környék, ahol élünk, ez a szociokulturális közeg nem teszi mindig könnyűvé, hogy toborozzunk, és hogy könnyen toborozzunk gyerekeket a zeneiskolába. Nagyon sok a gyerekek elfoglaltsága, nagyon sok az érdektelenség. Pedig több szempontból is fontos a gyerekek zenei nevelése. Ebben a zenetanároknak is nagy szerepük van. De nagyon fontos szerepe van a zenetanároknak, hogy olyan mélységig tanítsák a muzsikát, olyan ihletet tudjanak átadni a gyerekeknek, amik őket megérinti. És akkor itt jön az, hogy valaki művész előadja a darabot, vagy tanítja, és azt mondom, nincs különbség. Azt az élmény kell, amit a művész átad a közönségnek, azt kell megmutatni a gyereknek, és akkor megragad is, ha tetszik, neki fogékony, akkor ő meg fogja tanulni. Kicsi gyerek, aki ide bejön és nem tudja a hangokat, és talán egy hónap után el tud pöntjögni egy darabot, egy év után már egy kis dallamocskát, és három év után egy keringőt, és eltelt hip-hop, 10 év,
és már egy művész palánta lesz belőle. Hát ez fantasztikus élmény, aki itt volt, azt megláthatta, hogy micsoda csodálatos dolog a zene, hogyan válik egy kisgyerekből művésszé valaki. A zene iránti szeretet mindenkor nagyon fontos. A gála est célja éppen ennek a szeretetnek a fenntartása és továbbadása volt a jövő nemzedékei számára. Dübörgött a retróláz Nagyatádon május 1-én. Régi autók, világvevő rádiók, farosbusz, sör, lángos, vattacukor, retró dallamok. Egyebek között ezekkel találkozhattak az érdeklődők a második retrónapon. Tisztelettel és nagy-nagy szeretettel köszöntjük a menetben első alkalommal felvonuló hármas számú általános iskola nevelőit, tanulóit. Köszöntünk benneteket Kisfajtáson. Köszöntjük az iskola sportolóit. Köszöntünk benneteket Fajtáson. Testedzéssel előre a szocialista haza építésére. A Danovia 4-es számú gyárának vezetői, dolgozóit. Köszöntjük a menetben munkásőreinket. Köszöntjük az erőgépek vezetőit. A gabonaforgalmi és malomipari vállalat dolgozóit, vezetőit. Május 1-én a munka nagy ünnepi. 86-ban még a gyárak, iskolák és intézmények vonultak fel a munka ünnepe alkalmából május 1-én. A nagyatádi retronapon pedig szintén láthatott a közönség felvonulást, csak épp egy kicsit másképp. Több mint 40 gyönyörű régi járművet hoztak a tulajdonosok. Ez a jármű egy 1959-es gyártmányú szovjet Volga, ugye az akkori kor egyik szimbóluma, amely ugye nem mindenki számára volt elérhető, pláne a magánember számára. Javarészt ugye ez tanácsi autó volt, pártállami autó. A jármű 7 éve van a tulajdonomban, javarészt általam került felújításra, és azóta gyakran vagyunk ilyen és ehhez hasonló rendezvények résztvevői. A jármű belső is teljes felújításon esett át. Kórhű anyagokban, anyagokkal és kórhű megjelenésbe felújítva. Mind külső, mind belső részben. A retro kocsik sorát gazdagította például egy 62-es Skoda Octavia Super. Ezt még Csehszlovákiában gyártották. Akadtak még szép számban Trabantok, Skodák, sőt még egy lakókocsi is. Ez egy 79-es Heimer Mercedes mobil. Igazi volt és revekmű. Német ipar terméke. Egy egész komplet család el tud vele menni egy nyaralásra. Mit kell róla tudni? Decemberben sikerült hozzájutnom. És egyből vele szerettem. 3 éve szerettem volna ezt megszerezni, és végre sikerült. Úgyhogy azóta próbálom csinosítani, visszaállítani az eredeti állapotot, meg lehet nézni. Itt minden gyári, itt semmi nincs átalakítva. Délután a kicsik is élvezhették a programokat, hiszen koncerttel, légvárral, vattacukorral, popcornnal várták őket a szervezők.
A standoknál különböző retro tárgyakat, gyűjteményeket tekinthettek meg az érdeklődők. A régi gyerekjék igencsak széles palettát mutattak be. Egyebek között voltak fényképezőgépek, világbevő rádió és mozigép. A nap megszervezésében aktív szerepet vállalt a Retro csoport alapítója. A Facebookos csoportnak már 3500 tagja van. Hatalmas archív gyűjteményük van a városról. Sok minden sikerült. Egy az, hogy sok magánszem is hozott be hozzám különböző gyűjteményeket, de azért bővült rendes a gyűjtemény, illetve a Huszár Tibornak, a fényképésznek is az anyagát sikerült feldolgozni. Hát a gyűjteményben gyakorlatilag mindenféle fotók egészen a városképeken át, a különböző rendezvények, esküvők, mindenféle életképek, minden van benne. Ez, amit én kiválogattam, az Ízikvérig nagyatát. Idén a régi emlékkönyvek és a pöttyös könyvek is előkerültek. Tavaly nem is tudom, melyik hónapban jutott eszembe, hogy léteztek ilyenek, hogy emlékkönyvek. Az enyém már réges-régen nincsen meg, és így fölraktam az oldalra, hogy emlékeztek-e még az emlékkönyvekre, kinek van, kinek nincs, reagálnak rá. És nagyon-nagyon sokan írtak az oldalra, sőt, nagyon sokan fölrakták a képeket. Tehát a régi emlékkönyvükből, vagy éppen a nagymama emlékkönyvéből fölraktak képeket, egész régiek is voltak, és akkor ugye ebből gondoltam, hogy most ezen a mostani május 1-én, retro napon, akkor legyen egy ilyen kiállítás. A legrégebbi egy idős néninek az emlékkönyve, amiben a bejegyzés a legelső 1940. negyedik hónapból. A csoport találkozón szívesen emlékeztek a tagok a régi Nagyatádra. Sokan és kitartóan szeretik Nagyatádot, mert hát ez erről szól, ez ebből adódik, hogy van ez a csoport. Szeretik Nagyatádot, ezt a helyet, hogy Nagyatád. Mindenkinek mást jelent, hogy Nagyatád, de pozitív, jó érzések, érzelmi szálak, emlékek, kötődnek ehhez, hogy Nagyatán ez a hely, ez a mi városunkhoz. Ez egyik értető eleme szerintem ennek a retro csoportnak és egyáltalán ennek a gondolatnak magának. Ha pedig retro és majális, akkor elmaradhatatlan kellékei a napnak a magyar gasztronómia örök ikonjai, a sör, a lángos, a virsli mustárral és kenyérrel. A kiváló hangulatról több fellépő is gondoskodott. Si fuera esta noche la última vez. A retro húrokat pedig a Smiley Duo pengette. Az igazi zenélést az 72-ben gimnazistaként kezdtem, utána költöztem ide a Nagyatádra. Itt sokáig nem muzsikáltam, 76-ban volt, amikor jöttem. Sokáig nem muzsikáltam, és akkor egy igazi lakodalma zenekarba szerepeltünk olyan 10-valahány évet. Akkor utána jött egy élő báli zenekar, mai repertoár csak is régi zene. Sok. Amiket valamikor valaki beült egy presszóba, ott hallotta esetleg, ugye, hogy hőnek külföldieket, ugye abban az időben inkább ott hallottuk a külföldi zenét.
Retrónapot idén második alkalommal rendezte meg a Kulturális Központ és a Retro csoport közösen. Egészen pontosan egy éve készülünk az idei napra. A tavalyi Retrónapon határozta el a csoport és a Kulturális Központ, hogy idén ismét megcsináljuk ezt a rendezvényt, és az idén május 1-jére tervezzük ezt a rendezvényt. Azt gondolom, nagyon szép hagyományt teremtettünk ezzel, hogy ezt a két eseményt összekapcsoltuk. Értéket, tartalmat, többlettartalmat adtunk május 1-jének. Azt gondolom, hogy nagyon fontos a Kulturális Központ számára is a mai nap. Az idei program egyik legnagyobb sikerének számított a Retro buszjárat. 400 jegy kelt el, szinte pillanatok alatt. Menjenek csak! Nehogy ne maradjanak! Icarus 55 Lux típusú autóbusz, 1967-es gyártású, és a Tangelici TS-nél találták meg ezt a buszt ott az udvarban, igen romos állapotban, és akkor a volannal felmerült a lehetőség annak, hogy hát ezt újítsuk fel. És akkor megvették az autóbuszt, el lett vontatva, és 2000-ben lett ebbe az állapotába felújítva. A nap folyamán több meglepetés is várta a nagyatádiakat. Egyebek között az egykori Felvonulók kérték című műsort is felelevenítették. Kis feleségemnek küldöm az Istenvirágy édes piroskám számot Debrecenbe, Lali. Miért pont ezt a számot tetszik érni? Már a randevunknak ez volt a fütszó jelszava. A Neotontól kértem a Holnap hajnalig című számot, és üzenem nekik, hogy Tündi küldi a Napfigyel csapatnak, és nagyon szeretem őket. Lukács László vagyok, és a feleségemnek, Lukásné Albert Máriának, és a kis családomnak küldeném az Apostol Együttestől az Eladó Kiadó Szívem című számot. Horváthné Nagy Vera vagyok, és tényleg minden anyukának üzenem, hogy tartsanak ki, és a szülők neveljék fel a gyerekeket. Az utánpótlás nagyon fontos. Melyik számot tetszett kérni? Kovács Katitól a Szeretném meghalálni című dal. És egy újabb kívánság érkezett hozzám. Kedvelünk, hogy a partnerünk a mai napon nagyon kedves kaposvári Somogyi retroautósok, nekik szól a dal. Egyszer Viktor Trabanton szállni élvezet, szóljon a dal Kaposvárra! Trabanton szállni élvezet, gyorsabban száll, mint a képzelet. Döcög és pöfög, hú de kapa, a torrod alá dörgöl kis popa. Az esti koncerten Molnár György, Líra díjas harmonika művészenekarra lépett fel. A régi slágereket pedig Szulák Andrea, az Emerton díjas énekes idézte fel. Ebben múlva megy, el az
az este végén pedig retro diszkó várta a nosztalgiázni vágyókat. Na és szóval is egy igazi hölgy ékrémel és a mai esfolyamán még rengeteg fenszínes, hiszen elég jó a nagy lemez, de addig is következik az amerikai szólzen egyik igazán, de szuper nagy a reprezentása, akinek más, mint a Temptations. 90 km/h széllökések, kicsavart fák, folyamatos esőzés, a szokásosnál másfélszer több csapadék és az évszakhoz képest jelentősen alacsony hőmérséklet. Durva lehűlést hoztak májusban a fagyos szentek. A rendkívül erős szél okozott több helyen fennakadásokat a közlekedésben múlt héten hétfőn. A májusi eső mondják, hogy aranyat ér. Ez az esőzős hónap azonban már azt eredményezte, hogy a talaj sok helyen fellazult, és bizony számos esetben kidőlt fák eltávolításához vonultak megyeszerte a somogyi tűzoltók önkéntes, önkormányzat és hivatásos tűzoltók segítségére is szükség volt. Nagyatád térségében is több alkalommal vonultak önkéntes, illetve nagyatádi hivatásos tűzoltók. Somogyszob külterületén például vasúti sínekre dőlt egy fa, amit el kellett távolítaniuk az egységeknek. Nagyatádon sem kímélte a szél a fákat. A strand melletti kiserdei bejárót egy fűzák torla szólta el. Megyeszerte kisebb-nagyobb fákat csavart ki a szél, és ágakat szakított le. Hétfőn 30 alkalommal riasztották a somogyi tűzoltókat. Leszakadt faágakat kellett eltávolítani villanyvezetékekről, és számos esetben forgalmi akadályt okozott az útestre borult fa. Ezeket rövid idő alatt felszámolták a tűzoltók. Múlt hét kettől pedig rövid idő alatt nagy mennyiségű csapadék hullott le. Stábunk utána járt, pontosan mekkora mennyiségű eső esett. Ez az időmérő állomás, amit az időkép.hu rendszer működtet az Országos Magyar Méhészeti Egyesülettel partnerségbe. A Méhész Egyesülettel partnerségben 60 ilyen állomás van az országban, különböző méhészeknek a telephelyeire kirakva. Ez tudja mérni a hőmérsékletet, a napi csapadékot, a páratartalmat és a légnyomást. És 5 percenként tölti fel a hálózatra. Már több mint 10 éve szolgáltatja ez a nagyatádi állomás az adatokat. Május elején megjött hidegfrontok, két hullámban nagyobb mennyiségű csapadékot hoztak, ez összesen 107 mm volt csak májusban. Előtte 64 mm esett áprilisban, ami egy normálisnak mondható, és meg kell jegyezni, hogy utolsó pillanatban jött ez a csapadék, mind az erdő, mind a mezőgazdaság számára, mert téli asszály olyan rendkívüli volt, hogy az ezt megelőző időszakban november 1-től március 31-ig összesen esett 104 mm csapadék. Tehát két hét alatt lehullott annyi eső, mint a hideg időszak 5 hónapja során. Áprilisban még a száraz tél és a csapadék hiány miatt aggódtunk. Akkor a szakértők szerint még több mint 50 mm csapadék hiányzott a talajból. Sok szempontból jó az eső. A tavaszi asszály után, amikor a gabonáknak a reproduktív oldalhajtásai, azok a termőképes oldalhajtások, amik még kalászt hoztak volna, elsorvadtak, a talaj berepedezett, kiszáradt, a korai vetések nagyon sokáig sínylődtek, a hideg talajban nagyon nehezen keltek. Az áprilisban lehulló 1-60 mm utáni viharos szél felkeményítette a talajfelszínt, nehézkessé, szakaszossá vonthatottá vált a kerést. Az elmúlt 10 év egy hektikus időjárást mutat, minden negyedik év csapadékos, minden negyedik évben számíthatunk egy intenzív gombafertőzésre a gabonákban, illetve minden negyedik évben, most már ciklikusan kijön az, hogy jó a kukorica.
ez a csapadékos idő jó alapot jelent majd egy jó kukoricatermés számára. A hétvégére emelkedett a hőmérséklet, és tavasziasra fordult az idő. Az elkövetkezendő napokban sem kell otthon hagynunk az esernyőt. Csütörtöktől a napsütés kerül hangsúlyban, bármivel, hogy most már ilyen medár időszakhoz közeledünk, ezért bármikor lehet számítani záporok, zivatarok kialakulására. Ami pedig a hétvégét illeti, ott a szombat lesz a szárazabb, és vasárnap ismét megnő jóval nagyobb szinten a záporok, zivataroknak a kialakulásának az esélye. Ami pedig a hőmérsékletet illeti, az a 20 és 25 fok közötti tartomány, de inkább a 20 fokhoz közelebb. A hétvégén is sok napsütésre számíthatunk, de sajnos megmarad a heti minta. Főként vasárnap záporok, zivatarok tarkíthatják az időjárást. Tombolt a kánikula június végén, többször is 35 fok fölé emelkedett a hőmérséklet. Ezzel egyidejűleg a többszörösére nőtt a víz, a szóda, az üdítő és a sörfogyasztás. Sok lakásban nem tudtak védekezni a rekkenő hőség ellen. Mennyi négy már vizes leszel? Erzsi néni éppen a növényeit locsolja. Most különösen fontos az öntözés, hiszen télen kevés csapadék esett. Szárazság lesz. Mert én följöttem utcától karácsonyig a hónapokat, és bizony nem sok csapadékot jelez. Erzsi néni ebből a kútból szivattyúzza a vizet az öntözéshez. Az utóbbi időben viszont érezhetően apadni kezdett. Ez a kút 61 éve van, 58-ban lett ásva, és ez azóta van, de nagyon jó, úgyhogy soha még ebben gondunk nem volt. De tulajdonképpen száll, megy lejjebb a víz, mert azért, ahogy belenézek a kútba, látom, hogy azért egy kicsit lejjebb süllyed mindig, meg a szivattyút mindig után kell állítani, hogyha már lejjebb ment a víz. Kíváncsiak voltunk, vajon Nagyatádon más kutaknál is hasonló-e a helyzet? Szevasz! Köszönöm, fogadsz minket! Szevasz! Messzire nem is kell menni, látom. Pálék csak nem 30 éve vették a telket. A 10 méter mély kút már akkor is ott volt. A szomszédjával közösen használják öntözésre, automosásra. Megmértük a vízoszlop magasságát. Tedd le, és jól húzd meg! Jó feszes legyen! Tud, meglátszik, ugye? Négy méter ötven. Tehát ez most 4,5 méter körül van, és annak idején mennyi volt, amikor utoljára mérted? 3,80 méter. Hát akkor a vízoszlop a kútba. Akkor egy 70 centit még emelkedett is. Igen. Akkor téged nem fenyeget a kiszáradás. Nem. Nehéz megmondani, Pál kutyában miért emelkedett a vízszint, de van erre egy magyarázata. Ezt a régi öregek mondták, hogy egy kutat minél többet használnak, annál jobb a vízhozama. Többen mondták, temessen be kutat, de nem akartam betemetni, mert a kut az egy érték. Pál a szerencsések közé tartozik. Az országos megfigyelések ugyanis azt mutatják, egyre többeknek jelent gondot a vízhiány. Gábor kútfúróként első kézből tapasztalja a problémát. Egyre több hívásunk van, ilyen jellegű, hogy kerti kutak, jellemzően ásott kutakról van szó. Ugye egyre lejjebb kerülnek a vizek, kiszáradnak ezek a kutak, és sokan keresnek ezzel, hogy tudunk-e mélyíteni rajta, van erre bármilyen más megoldás, hogy újra adjanak vizet. Gábor elmondta, az utóbbi években az éves csapadékösszeg nem változott, viszont egyre hosszabbak lettek az aszályos időszakok. A néhány nap alatt hirtelen lezúduló csapadékot a föld nem tudja felszívni. Így például a Kiskunságban akadnak területek, ahol a talajvíz 7 métert süllyedt 30 év alatt. Gábor a mélyebben fekvő vizek kinyerésére szakosodott, de már azoknál is észlelhető a változás. Itt is tapasztalható, ezek is mennek lejjebb, de ezek lassabban mennek lejjebb. Nyilván, ahogy egyre hosszabbak lesznek ezek a száraz időszakok, itt is észrevehető, hogy szép lassan lejjebb csúsznak ott is a vizek. Igazából én azt látom, hogy ez nagyjából mindenhol így történik. Főleg ott érzékelhető egyébként a legjobban, ahol nagyon sekélyen voltak a talajvizek. Mikében érezhetően rosszabb a helyzet. És erről nem csak az időjárás tehet. A helyiek szerint az ide telepített nyárfaerdők valósággal kiszippantják a talajvizet. Ugyanis mélyre ültették őket. 1,80 méter alá, és akkor úgy, hogy hamarabb nem, és akkor még több vizet viszel állítólag. Aha.
Jött akkor erre gondolom többen is panaszkodnak ezek szerint, ugye? Persze, mindenki azt mondja, mióta a nyelv fásít van azóta, sokkal kevesebb víz van a kutakban. Marikái kutyában a szivattyú több alkalommal megfeneklett. A vödröt is sokkal mélyebbre kell leengedni. Tavaly idáig kellett ilyenkor márciusban nagyjából körülbelül leengedni, most így idáig. Hát az elég sok, igen. Igen. Tehát, hogy szokat meg márciusban ennyire. Igen, nagyon. Hát ez nagyon. És nem is, akkor ezek szerint nem is volt ennyire alacsonyan a vízszint? Nem. Nem emlékszem rá, hogy lett volna ennyire kevés vízben. Most nagy szükség lenne a vízre a növényültetéshez. Ám csak időszakosan tudják működtetni a szivattyút, hogy a kútnak legyen ideje feltöltődni. Az említett nyárfák néhány száz méterre állnak a telek határától. Ott a Babapatőfi utcában, ahol kút van, ott mondták igazából, hogy mióta itt vannak a nyárfák, azóta aztán nem is tudják használni egyáltalán a kutakat. A Petőfi utcai otthonok szomszédosak a nyárfással. Az itt lakók szerint nem csak a kutak, de a földek is egyre szárazabbak. Nem emlékeznek rá, hogy lett volna ilyen száraz telük. Ráadásul, mint mondták, mikében különösen kevés a csapadék a helyi jégelhárító miatt. Ott, ahol megtetszett a káni kocsiba, ott van egy jégelhárító. Körben vagyunk, éppen belőle, mindenhol esik, de mikében nem esik, ahhoz beindítja. Ferenc és felesége már felszántották a hátsó telküket, de a vetést nem tudják elkezdeni. Túl szárazak a földek. Hát, itt nagyon szárazak, most már sem tudom. Lássam ilyen. Na. Fölszántottuk, de vetni nem tudunk belevetni, már csupa homok, mintha sivatag lenne. A szárazság és az apadó talajvizek a nagyüzemi mezőgazdaságra is hatással vannak. A Classens Group agronómusa szerint az ilyenkor elvárt csapadéknak körülbelül 40%-a hiányzik. A talaj szerkezetének módosításával lehet felkészülni az aszályos időszakra. Ilyenkor kora tavasszal a szántás lezárások, illetve a téli talajműveléseknek a lezárásai, aképpen, hogy úgy történjen, hogy ne túl mélyen zárjuk le a talajainkat, hogy még kevésbé szárítsuk ezeket ki. Ugye minél jobban fúj a szél, minél naposabb az idő, a talaj annál jobban kiszárad, minél jobban, minél mélyebbre haladunk a képekkel. Öntözni jelenleg nem tudnak, de Adelina szerint nem is ajánlott minden fajtánál. Minden felkészülés ellenére hozamcsökkenésre számítanak. A mértéke még függ a következő hetek csapadék mennyiségétől is. A száraz tél a hallgazdaságot különösen érzékenyen érinti, hiszen a téli csapadékhozam nagyban befolyásolja, miképp tudják kezelni a tómedreket. Meglepetésszerűen ért a magyar halászatot, hogy ennyire nincsen csapadék. Az őszi esők elmaradtak, a téli csapadék, tehát ez alatt értem mondjuk a havat, esőt, az szintén kimaradt, nagyon kevés lett. Talán azoknak a gazdaságoknak van szerencséjük, akik időben érzékelték ezt, és elkezdték visszazárni a tavaikat, mondjuk ilyen december környéken, november környéken. Mi sem mertük bevállalni azt, hogy majd január-februárba zárjuk vissza a tavakat egy téli szárazontartás fogyasztással. A tógazdaságnál időben elkezdték feltölteni a tavakat a helyi patakok segítségével. Így a legtöbb tavuk várhatóan 100%-os szinten lesz a szezon kezdetére. Az elmúlt évek sorozatos aszályai egyre inkább éreztetik hatásukat. Tavaly augusztusban például megdőlt a Rinya a legalacsonyabb vízállásának rekordja. Az elmúlt 10 évből 6 aszályos volt. A növényvédő kamara nemrég bekérte a Dél-Dunántúli Vízügyi Igazgatóság talajvízmérő kutyainak mérési adatait. Ezekből mondhatni ijesztő következtetés vontak le. Dél-Dunántúlra vonatkozóan 32 vízkutból, tehát talajvízkutnak a vizsgálati mérés eredményeit megkaptuk. Ebben minket 20 érdekelt, ami Lakócsától egészen Böhönyéig terjed. Talajvédelmi kollégáim nagy adathalmazt feldolgoztak, és az volt a megállapítás, hogy éves átlagban általában 3-5 mm, nem túl nagy szám, csökken a talajvízünk. Vagyis 20 év alatt akár 10 centit is csökkenhetett. Ez történelmi távlatban jelentősnek mondható. Ennek a legfőbb oka az éghajlat változása. Egyrészt a globális klímaváltozással hozhat összefüggésbe. A lezúduló csapadék egy része, ami nagyon rövid idő alatt, nagy mennyiségben hullik a területre, az elfolyik. Tehát csökkent azoknak az időszaknak a száma, amikor szép, lassan, mit tudom, hetes eső beszivárgott. Ráadásul Somogy megye patakjai kifelé viszik a vizet a területről.
A 70-es években pedig a mezőgazdasági földek kialakításához rengeteg dréncsövet fektettek le a vízes területek lecsapolása érdekében. Ezek a csövek sok helyen a mai napig elvezetik a talajvizeket, még Aszály idején is. A szakértő szerint nagy szükség lenne víztárolók építésére. Jelenleg viszont az a kérdés, mikor érkezik meg a várva várt eső. Az elmúlt 3 hónapban mindössze 50 mm-nyi csapadék hullott, ez nagyjából egy hónapnak megfelelő csapadék, hát nagyjából minimum a duplájának kellett volna esnie. Április első hetének közepétől kezdődően csapadékosabbra fog valószínűleg fordulni az időjárás, hogy pontosan mennyi és mennyire lesz ez az időjárás helyzet tartós, az még kérdéses. Reménykeltő a népi jóslat. Ez szerint, ha Böjtmás hava száraz, Szentgyörgy hava nedves. Azaz esős április jelez a csapadék nélküli március. Hogy ez valóban így van-e, a következő hetekben kiderül. 8 teljesen felújított és berendezett lakást adtak át a fiataloknak Nagyatádon augusztusban. Az önkormányzat uniós forrásból mintegy 150 millió forintot nyert a beruházásra. Olyan fiatalok pályakezdését és otthonteremtését segítik ezzel, akik hiány szakmákban helyezkednek el a városban. A fiatalok esély és otthon teremtése Nagyatádon című pályázatnak köszönhetően 4 teljesen felújított lakás készült el a Baross Gábor utcai garzonházban. Ez a lakás egy 2 szobás, teljesen berendezett, műszaki eszközökkel felszerelt, mosógép, villanytűzhely, mikrohullámos ütő. Teljesen bebútorozott, sőt a tévé, a hűtő és a mosógép is a lakások része. Amint azt a bejáráson bárki megtekinthette, a fürdőszobát szintén minden szükséges felszereléssel ellátták. A másik 4 lakást itt, az egykori Radovics féle házban alakították ki. Az 1900-as évek elején épült helyi védettségű háznak megőrizték az eredeti stílus jegyeit. Ám a kivitelezés során váratlan problémákkal is szembesültek. Műszakilag meg kellett oldani, többek között az a teljes tetőszerkezetet ki kellett cserélnünk, amiről még szó nem volt az elején, de annak érdekében, hogy ez egy beázásbiztos és lakható épület legyen, ezt meg kellett csinálnunk, és mi ezt meg is csináltuk. Az átadáson megjelent többek között az a 8 fiatal is, akiket a több fordulós pályázaton kiválasztottak az új lakások bérlőiként. Debrecenből érkeztem, 2 éve kerültem Nagyatádra, jelenleg a Nagyatádi Kórház pszichiátriai rehabilitációs osztályán, illetve a szociális ellátóházban dolgozok pszichológusként. Az elmúlt 2 évben albérletben laktam is, hatalmas lehetőségként csaptam le a pályázatra, mindenképpen megkönnyíti a mindennapomat. Nagyon jó felszerelt, komfortos lakásokhoz kaptunk kulcsokat. A fiatalok nevében Dóra mondott köszönetet a lehetőségért. Nagyon sok lehetőséget, programot, rendezvényt kínál nekünk ez a város. Mindenki megtalálja a magának valót. Mi 8-an szerencsésnek mondhatjuk magunkat, hogy itt, Nagyatádon, ebben az egyre fejlődő kis városban kaptunk lakást. A családalapítás fontosságát emelte ki a pénteki ünnepélyes átadáson a térség országgyűlési képviselője. Mindannyiunknak közös célja az, hogy a vidék megerősödjön, hogy a vidéki városaink megmaradás, megújulást és jövendőt tudjanak biztosítani. Ezt a nagy gondolatot csak apró, hétköznapi, közös munkával lehet valósággá tenni, megvalósítani, és együttműködéssel lehet megvalósítani. Így sikerült ez a jelen esetben is, tette hozzá a képviselő. Az Európai Unió pénzügyi forrásából, a magyar kormány támogatásával és a nagyatádi közösség munkájával. Nagyban elősegíti ez a fiatalok pályakezdését. Jó érzés számunkra és számomra is az, hogy ennek az életútnak az elindulását a magunk eszközeivel, lehetőségeivel segíthetjük. A városom, az otthonom az, ahol élek, ahol boldogulni szeretnék. Ezért mérföldkő, amikor új lakásokat avathatunk Nagyatádon, hangoztatta a polgármester. Hozzáfűzte, öröm látni a nagyatádi fiatalok közösségének, a NAFIGYEJ-nek a tevékenységét. Igazi, fiatalos, dinamikus, kezdeményező, kreatív, tele ötlettel, tele élettel, tele kezdeményezéssel, vidámsággal. Nagyon fontosak ezek a közösségek, és különösen a fiatalok közösségei a városba. A lakások kulcsait sorra vették át az egyedülálló fiatalok és párok. Tokai Beáta és a Széchenyi tér 18-ba költözhet be.
közös fotózkodás a kulcsok felmutatásával, aztán az ünnepélyes szalagátvágás, és már is indult mindenki az új otthonok megtekintésére. De klassz! Tudok ám kérdicskézni? Ezeket egyébként 2 évre kapták a fiatalok. Lakbért nem, csak a rezsit kell fizetniük. Gratulálok, Eszternek! Köszönjük szépen! Ez igen. Eszter Barcsról, Milán pedig Rinyaújlakról költözik Nagyatádra. Én néptáncos vagyok eredetileg, úgyhogy ezen a vonalon maradva írtam pár elképzelést így egy évre, tanévre szólóan. Elvileg néptáncoktató leszek itt szeptember 1-től. Hát én nagyon hasonló szakmával fogok. Én pénzügyi tanácsadó vagyok, magánvállalkozó most már több mint 2 éve. Itt képzelem én is a jövőmet. Nálunk ez a cégnél úgy működik, hogy egy saját irodát nyithatunk, amikor elérünk arra a szintre, amikor ez megvalósítható, és környező falukbeli, vagy azt mondom maga a városbeli embereket szeretnék magam alá betoborozni, behozni, akikkel közösen tudom segíteni, akár a nagyatádiak, akár a környékbelieknek a pénzügyi helyzetén. Kinga ugyancsak egyedülálló lehetőséget lát az önálló otthonban. Nagyon örülök ennek a lakásnak, végre az első önálló otthonom. Most már azért jó lesz. Egész eddig a családommal éltem, illetve külföldön, ahol dolgoztam, de 1 éve hazajöttem, van egy saját vállalkozásom, és ez elég nagy segítség ahhoz, hogy végre tényleg önálló életet élhessek. A jövőjük építéséhez egy komoly alapot kaptak a fiatalok. Több mint 60-an fejezték be az önkéntes területvédelmi tartalékos kiképzést szeptemberben a nagyatádi járásban. A helyi katonai századat tartalékos rendszer alegysége. Ez egy új szolgálati forma. A 1,5 évig zajló kiképzéseken jól szerepeltek a bakák, csekély volt a jelentkezők közül a lemorzsolódás. A területvédelmi tartalékosok nagyatádi százada épp a kiképzés utolsó modulját, azaz záró feladatait végzi. A feladat az, hogy egy megfigyelő rejteket csináljunk, ami nagyjából egy napot bír ki. Tehát egy nap egy éjszakát kell benne tölteni. Ha esik az eső, minél kevesebbet ázzunk. Tehát úgy kellett a sátorlapot kifeszíteni, hogyha rajta lefolyik a víz, mert hogy az vízhatlan, azért nem magunk alá folyjon, ne legyen csupa sár a mindenünk. A túlélési gyakorlatra összesen 1 órájuk volt a rajoknak. Hát az esővizet valamivel, bármivel fölfogjuk, beleöntjük a sörözdobozba, fölforraljuk, és ezáltal ma fertőtlenítve van valamelyest. Az 5 fős csapatoknak a menedék mellé tűzrakóhelyet is ki kellett alakítani. Ehhez tűzifát és élelmet gyűjtöttek. Az egésznapos kiképzés több gyakorlatot is tartalmazott. A kiképzendők most területvédelmi tartalékos század, nagyatádi század vesz részt kiképzésen. Múlt héten volt egy 4 nap, és most a héten is van egy 4 nap. Ez a 7-es, 8-as modul, harcászat modulnak hívjuk. Ebben nem csak harcászati feladatok vannak, hanem például ma délelőtt volt egy terepmenetgyakorlat, volt egy 6 kilométeres menetgyakorlat felszereléssel. Volt egy harcászat foglalkozás, ahol egy területet jártak be. Felhasználták ugye a környezetet, tehát élelem van, víztisztító edény elvileg van, tehát tudnak vizet forralni. Eddig jó. A feladatok megoldását természetesen ellenőrizték is. Nézzük meg, mit csináltak. Menedéket építettek, jó? Nincs ellenség. Az ellenség az időjárás, oké? Tehát ami ellen számolhatunk, az a tél, nagyjából stabil. Mi az, amit problémának látunk? Hogy esne az eső. Így van. Tehát, hogyha esik az eső, az összes befolyik a nyakukba. A túlélő felszerelés része a magnézium rúd. Ezzel kellett végrehajtani a tűzgyújtást. Ezt az eszközt, ezt pár 100 forintért meg lehet venni a neten is, de egyéb boltokban is, tehát nem egy veszélyes. Előnye, hogy nem ázik el. Oké. Okay. Mekkora ezt kell csinálni? Hát csak, hogy látszódjon, hogy tényleg begyúlod. Jó, nagyobb nem kell. Tehát a tűzgyűjtás sikeres volt. Igen. Ahogy nézzük, a hely is nagyjából meg van tisztítva, tehát nagy tüzet nem akarunk rakni. Jó. Desztilláló belendezés a vízhez. Helyes. Tároló a desztillált vízhez. Oké. Némi táplálék, illetve csigasütésre egy kis nyás.
A tartalékosok kiképzése ezzel ugyan véget ért, viszont jövőre szinten tartó modulokkal kell számolniuk. Ormai István és civil szervezete fölényesen győzött az önkormányzati választásokon októberben. A várost 25 éve vezető Ormai István nagyobb arányban nyert, mint 5 éve. A Nagyatádért Egyesület pedig 8 kerületből 6-ban végzett az élen. 6-os körzet, a én körzetem, Ormai 3-19, Ludas 2-43. Így fogadták a Nagyatádért Egyesület központjában a választókörökből sorra érkező eredményeket. Először a polgármester jelöltekre leadott szavazatokat összesítették a bizottságok. Sokáig kérdéses volt, a rekord magas részvétel vajon kinek kedvez. Hamarosan kiderült, mindkét oldal egyaránt jobban tudta mozgósítani a szavazóit, mint 5 éve. Ám a Nagyatádért jobban, mint a Fidesz. Ormai István 11%-kal, csaknem 500-zal több szavazatot kapott, mint Kárpáti László. A legutóbbi választáshoz képest is nőtt a különbség kettejük között. Köszönöm szépen minden Nagyatádinak, aki támogatott szavazataival bennünket. Köszönöm szépen a Nagyatádiaknak a támogatást. Köszönöm a bizalmat, mert ez egy nagyon nagy bizalom, és engem a választóknak a bizalma mindig arra ösztönöz, hogy visszaszolgáljam, megszolgáljam ezt a bizalmat a munkámmal, a városért, a Nagyatádiakért végzett munkámmal. Képviselőtársaimnak gratulálok, valamennyi megválasztott képviselőtársamnak. Együttműködést, közös munkát, közös gondolkodást és közös cselekvést kérek és ajánlok nekik. Nyitott vagyok minden javaslatra, minden kezdeményezésre. Nyugalmas, békés városunknak az életét szeretném megőrizni, és egy nagyon pezsgő társadalmi életet, ahol mindenki a saját szándéka, célja szerint meg tudja valósítani azt, amit szeretne. Megnyugtató, hogy egy higgadt és konszolidált választási kampány volt. Nagyon fontosnak tartom azt, hogy fel tudtuk mutatni az értékeinket, hogy milyen értékei vannak Nagyatádon, és a nagyatádiak igent mondtak mindarra, amivel közösen létrehoztuk a Nagyatád jelenleg meglévő értékeit, és megmutattuk azt, hogy merre akarunk tovább menni, és erre mondtak igent a nagyatádiak. Köszönöm a támogatást, és minden nagyatádi számíthat arra, hogy képviselem az érdekeiket és a városunk érdekét. Aztán érkeztek a képviselőjelöltekre leadott voksok számai is. Az adatokból összeállt a kép. A 8 választókerületből 6-ot a Nagyatádért Egyesület jelöltje nyert. A következő 5 évben ők lesznek többségben a testületben. Kiskó Katalin, Németh Csaba, Pallai Lászlóné, Szakonyi Viktória és Jüngling Márton. A 4-es kerületben a független Boros Bálint nyert, a 8-asban pedig Bogdán Zoltán, a Fidesz jelöltje. A kompenzációs listákról Kárpáti László és dr. Ludas László a Fidesz, Simonné dr. Tóth Mária pedig a Jobbik színeiben szerzett még mandátumot. Izgalmas új élethelyzetek voltak ezek a hónapok, és estére már nagyon izgultam, tehát mire ide értünk, addigra már nagyon boldog vagyok, és örülök, hogy sikerült, és köszönöm, hogy bizalmat szavaztak nekem. Izgalommal várom, hogy mi fog történni. Dolgozni szeretnék, ez a lényeg, tenni valamit a kerületért, meg a városért. Ez számomra is meglepetés természetesen. Most többen gratuláltak azzal az érvel, hogy nagy dolog megverni az ellenfelemet ott, aki most már két időszakon túl ő volt a képviselő, és most hát itt akkor szeretném megköszönni azoknak, akik rám szavaztak, és látják bennem a fantáziát ahhoz, hogy őket tudjam képviselni most már a városnál. A legutóbbi önkormányzati választáson csak 4 választókerületben tudtak győzni az Egyesület jelöltjei, most már 6-ban.
akkor, amikor átgondoltam azt, hogy milyen képviselőjelölteket, kik legyenek a képviselőjelöltjeink, akkor nagyon fontos szempontnak tartottam azt, hogy legyenek fiatalok. Olyanok, akik már másképpen gondolkodnak a világról, új szempontokat hoznak be a testületi munkába, másképpen látnak dolgokat, mint ahogy mi látjuk, és ezért egy ilyen jelölti kör állt össze, mint akikkel elindultunk ezen a választáson. És nagy öröm számomra, külön öröm számomra, hogy Szakonyi Viktória és Jüngling Márton két fiatal ember került be a képviselőtestületbe. Nyilvánvalóan ők valóban egy új szemléletmódot fognak hozni, aminek örülök, és szeretnék teret adni annak, hogy a fiatalok gondolkodásmódja érvényesüljön Nagyatád életében. A Fidesz eredményvárójának a helyszíne sokkal csöndesebb volt. Itt talán csak Bogdán Zoltánnak akadt örülnivalója. Az első teendőm az lesz, ahogy ígértem is, hogy szeretnék a körzetbe egy civil egyesületet létrehozni. Ezt azért szeretném megtenni, mert egyrészt megígértem, és nagyon fontosnak tartom, hogy a mi város részünkben is legyen egy olyan civil szervezet, egy olyan egyesület, ahol különböző programokat és rendezvényeket tudunk szervezni. Ez úgy gondolom, hogy ez egy nagy hiányosság volt eddig, úgyhogy ezzel fogom kezdeni. A kormánypárti jelöltek hangulatán érződött, nem erre az eredményre számítottak. Megmondom őszintén, meglepett az eredmény, de hát el kell fogadni azt, amit a nagyatádiak döntöttek. Innen szeretnék gratulálni Orma István polgármester úrnak, aki megnyerte ezt a választást. Én azt gondolom, hogy egy továbbra is, és azt mondom, hogy egy korrekt kampány volt oda-vissza. Gratulálok! Valószínűsítem, hogy azért egy listás helyünk minden bizonnyal lesz a testületben, úgyhogy én onnan szeretném folytatni a munkát, és most szeretném elmondani, hogy azokat a törekvéseket, amiket leírtunk a programba, és amennyire érvényesíteni tudom így képviselőként, illetve valószínűsíthető, hogy megyei képviselőként, azt én tovább szeretném folytatni a nagyatádiak érdekében. Mint ismert, a nagyatádiak egy harmadik szavazólapon is voksolhattak. Ezen a megyei listát állító szervezetek közül választhattak. Az atádiak többsége a Fideszre szavazott. 22%-uk a Somogyért Egyesületre, 14%-ot kapott a Jobbik, csaknem 11-et a DK, 6-ot a Momentum, 3,5%-ot az MSZP. Összességében tehát Nagyatádon az ellenzékre jóval többen voksoltak, mint a kormánypártokra. Városunkban 81-en roma, 65-en pedig horvát nemzetiségi önkormányzatot is választhattak. Mindkettő 3-3 taggal dolgozik majd. A harmadik, teljesen felújított óvodát is birtokba vehették a gyerekek és az óvónők novemberben. Így már a nagyatádi óvisok több mint kétharmadáról korszerű körülmények között gondoskodik a város. A részben uniós, részben önkormányzati forrásból megvalósuló beruházás még szorosabbá tette a szülők, a nevelők és a gyerekek kapcsolatát. Nem is kérdéses, tetszik-e a gyerekeknek az új óviuk. Mi tetszik benne a legjobban? A játék! Aki tud valamit, tegye föl a kezét, jó? Látják, mindegyik gyerek tud valamit. Éppen arról beszélgetnek a Csillagszem óvoda egyik csoportjában, hogyan vigyáznak majd az új óviukra. Léna, hogy nekem egy szabályt, légy szíves, játékidőben mit hogyan kellene csinálni? Ha a játékot leveszel a helyéről, akkor azt vissza is kell rakni, mert ha nem rakod vissza, rálépünk és eltörjük. Ma reggel nagyon boldogan jöttek a gyerekek szüleikkel, és mi is dolgozók nagyon vártuk ezt a napot. Nagyon-nagyon sokat változott az óvodánk a felújítás során, a parkettától a villanyig, a világításig szinte minden megújult. Külön öröm számunkra, hogy a belső felújításokkal és átalakításokkal meg tudtuk cserélni az óvoda belső helyiségeit, ezáltal lett egy nagyon szép fejlesztő szobánk. A Szivárványvirág csoportnak egy bővített öltözője, az udvari játékainknak is nagyon örültünk. A három óvoda felújítása 15 hónapig tartott. Azt kell mondanom, hogy elég gyorsan elkészült a három épületünk, és elég sok szervezést igényelt az, hogy egyik helyszínről a másikra költöztessük el a gyerekeket. Nagyon sok, a Ninesz munkatársai nagyon sokat cipekedtek ezekbe az időszakokba, és sikerült úgy megszerveznünk, hogy egy napra sem kellett egyetlen egy óvodát sem bezárni, vagy kérni a szülőket arra, hogy azon a napon ne hozzák a kisgyermekeket, mert hogy rendezkedünk. Ilyen volt,
és ilyen lett a Gyöngyvirág óvoda. Egy másik településnek az óvodájába kezdtük, most itt kezdtük el az utolsó nagy csoportos éveinket, és hát összehasonlítás szempontjából nagyon tetszenek ezek a színes bútorok, nagyon modern a berendezés, a mosdó is nagyon szép, sokkal több játék van, mint ugye a másik óvodában. A kislányomnak is tetszik, nagyon sok program van, nagyon sok élményt szerzett itt, és nagyon könnyen be tudott illeszkedni, nagyon aranyosak voltak a társaik és az óvónők is, úgyhogy az is mindenféleképpen pozitív visszajelzés a gyermektől. Ez az óvoda a 70-es évek végén úgynevezett gyors technológiával épült. Ideiglenes megoldásnak szánták. Akkoriban nagyon sok kisgyerek érkezett a környező társasházakból. 37 éve ebbe az óvodába kezdtem pályakezdőként, és akkor 5 éves volt ez az óvoda. Azóta az évek során nem történt különösebb felújítás. A külső megjelenésében és belsőben is nagyon megújultunk. Minden bútorunk új, minden burkolatunk, minden vizes bázisunk, mindenfélénk megújult. A szülők nagy örömmel vették, főleg aki már több generáción keresztül is ide járt, és tudta, hogy milyen állapotok voltak itt. Ők nagyon örültek ennek, támogattak bennünket, segítségünkre voltak a ki- és bepakolásban. Jó, nagyon finom. Az óvodavezető azt mondja, a szükségben való összefogás még erősebbé kovácsolta a szülők és a nevelők közösségét. Tehát a visszaköltözésnél nehézséget jelentett az, hogy még nem készültek el a bútoraink határidőre, és a régi bútorokkal rendezkedtünk be, és ezeknek a cseréje szakaszosan történt meg, úgyhogy már működött az óvoda. Ez pedig már a harmadik óvoda. Szintén a jelenlegi nevelési év elején költöztek vissza ide a pedagógusok és a gyerekek. Azt lehet mondani, hogy már régóta ide jártunk ebbe a óvodába, és én szeretek ide járni, a játékok is jók, és szeretik és a többi gyerek is szereti, és nem csak én, hanem a babaszoba is jó, meg a babakonyha, az ősaszasztal játék, meg a kinti szőnyegi játék is jó, és vége. Juditnak két kisgyermeke jár ide. Egyikük most kezdte az óvodát. Óriási volt a különbség, amikor ide megérkeztünk szeptemberben. Ez a gyönyörű épület, a felújított, tágas, vidám, napsütéses, és egyáltalán az, hogy itt a gyerekeknek van tér. Egy tornaórát nyugodtan meg lehetne tartani, ez számomra nagy öröm volt. Úgyhogy nagyon jó volt ezt kivárni, és azért megérkezni ide végre. Azt gondolom, nem csak nekünk, hanem az itt dolgozóknak is. A mosdókat is teljesen felújították. Tiszták és gyerekbarátok lettek. Örömmel veszik le és teszik vissza törölközőt a gyerekek, és mosókoharakat is, és a mosdók is tényleg a gyerekek méreteinek megfelelően lett felrakva. Az óvoda vezetője azt mondja, a gyerekek igencsak elámultak, amikor egy év után visszaköltöztek a régi óviukba. Először csak csodálkoztak, hogy hú, nekünk ilyen nagy óvodánk van, milyen szép, milyen jó itt nekünk, és birtokukba vettek minden kis sarkot a gyerekek, tényleg. Nagy örömmel nagyon vigyáznak mindenre, az új játékokra is, és nagyon-nagyon meg szeretném köszönni az összes szülőnek, aki részt vett a pakolásban, a takarításban. Annak jó, menjen a gyurnom, mely nem tudás. Új bútorokat, konyhai berendezéseket és udvari játékokat is vásárolt az önkormányzat az óvodákba. És így meg tudtuk valósítani azt a célunkat, hogy a nagyatádi óvodás korú kisgyerekek többsége új intézményekbe járhat, hiszen a 13 óvodai csoportból 9-et érint a három óvodáknak a felújítása. Ezek tulajdonképpen teljesen új épületek lettek, egy teljes körű felújítást valósítottunk itt meg. Korszerű, kényelmes, komfortos körülmények közé kerültek a nagyatádi óvodáskorú kisgyerekek. Azt gondolom, hogy egy nagyon nagy lépést tettünk annak érdekében, hogy igazán a mai kornak megfelelő óvodák legyenek Nagyatádon. A város három legnagyobb óvodáját érintő beruházás összesen 516 millió forintba került.
Ehhez elnyerte a maximális uniós támogatást a város, vagyis 300 millió forintot. 216 milliót pedig saját forrásból, hitelből biztosított. Kedves nézőink, még egyszer boldog, sikerekben gazdag új esztendőt kívánok Önöknek valamennyi munkatársam nevében. Továbbá felhívom szíves figyelmüket, hogy az Atát Híren minden nap megtalálják friss híreinket, videóinkat, a nagyatádi programokat és az éttermek menü kínálatát. Elérhetőségeinken továbbra is várjuk adásunkkal és a Városi Hírportállal kapcsolatos ötleteiket, javaslataikat. Maradjanak velünk a képernyők előtt, mert ez rólunk szól. Tartsanak velünk a jövő héten is. A viszontlátásra! Thank you.